Sziasztok, Rikári vloggal jelentkezem, kijöttünk a bukaresti vonathoz, de nem fogunk most Romániába utazni, mindjárt meglátjátok, hogy miért jöttünk ki a keletibe. Szóval nem azért jöttünk ki a keleti pályaudvarra a bukaresti vonathoz, hogy elutazzunk Romániába, hanem azért, mert Patrik érkezett. Már láthattátok korábbi videóban, Walter Patrik Budapestre érkezett Aradról, és egy kis kirándulást fogunk itt Budapesten közösen tenni. Tulajdonképpen elkísérem Patrikot, és kvázi idegenvezetője leszek. Bár nagyon nincs mit vezetni, mert ő nagyon jól megtervezte már az utazást. Úgyhogy tartsatok velünk ezen az érdekes budapesti körutazáson. Egy nagy-nagy kört fogunk tenni sok-sokféle járművel, és én is azért forgatok róla egy videót. Az jó lesz, úgyhogy induljunk neki. Induljunk neki. És akkor ez lesz az első, amivel utazni fogunk, a 79-es troli. És számoljátok meg, hogy hányféle járművel utazunk. Én csak a végére fogom megtudni, nem számoltam össze előre. Nem semmi. Patrik fölveszi az utolsó snittet a trolin, és akkor itt most leszállunk, és az első átszállásunk következik itt a Hősök terén. Ha már külföldi vendéggel vagyok, akkor természetes, kitalálhattátok, ha a Hősök terén leszálltunk, akkor melyik lesz a következő jármű, amivel utazunk. Hát természetesen a kisföld alatti, ugye a kontinens első föld alattia, illetve az első villamos üzemű metró Európában, ugye? Vagy az egész világon? Hát azt nem tudom, nem tudtam kell nézni, de tudom, hogy nagyon régi. 1896. Hősök tere. Körönnél vagyunk, ugye valaha minden nap ilyen része volt a kisföld alatti, és ez a Kodály köröndi állomás. Ma már igen ritkán utazom ezen a vonalon. Opera. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Deák Ferenc tér következik. Átszállhatnak az M2-es és az M3-as metró. Ez az a jármű, ahol magasságomnál fogva nem tudok akárhol állni, és ugye az ajtónál le kell hajolnom. Deák Ferenc tér.
és itt most mi kiszállunk, és nem megyünk a másik 2 metró felé, amit ugye bemondtak, hanem autóbusszal fogunk tovább közlekedni. Ezt pont lekéstük, de mindjárt jön a következő. Azért szállunk át itt, mert itt több járat alkalmas. Hát akkor szerintem eddig meg tudtátok számolni, hogy a harmadik átszállásnál tartunk. És szerintem azt is ki tudtátok találni, hogy mi a következő kiszemelt járgány. A busz ugye befordul jobbra a vár felé, és ott a fa mögött megbújva látjátok, amerre menni szeretnénk, és ha már itt vagyunk, akkor tekintsünk körbe. Onnan érkeztünk Pestről Budára. Itt most kicsit csalni fogunk, időt és pénzt spórolunk meg azzal, hogy nem álljuk ki a sort, és gyalog fogunk felmenni, hiszen az 1 perces menetidőjéért valami 2-3 ezer forint a jegy, és nem jutnánk föl az elsőre. Nem tagadjuk le, felvesszük nektek a csalást is, amikor itt gyalogolunk felfelé a Várhegy oldalába. És akkor nézzük meg mi is a kilátást az alagút feletti részről, ha már Patriknak megmutattuk. Innen mintha hiányozna valami. De köztérképen megnézzük, hogy milyen szobor volt itt. Amúgy írott valami, de... Az graffiti. Ja. Nem, de van egy plakát is. Ja. És akkor nézzünk le, ha már legutóbb sötétben voltunk itt, ugye amikor a replika negyedről értekeztünk, nézzétek meg azt a videómat is. Ugye a budavári palota, itt is épül, szépül, újul, bővül. Ugye ott is épül a nem tudom melyik replika, és akkor ugye itt a köztársasági elnök székhelye a Sándor palota, mögötte meg Viktória Karmelita, mindjárt arra is rápillantunk. A Sándor palota, ugye elnök úr rezidenciája, a Karmelita, ugye Viktorunk rezidenciája, a turista zarándoklat felé, és ugye épül, szépül a replika negyed, nagy vasbeton tűzfal, de hát ezek ugye 19. századi formájú épületek lesznek. Nézzük meg most világosban is, ugye legutóbb sötétben csináltam erről videót, úgy nem volt annyira izgalmas. És akkor megnézzük, ahogy a kis Karsambusz megfordul, és utána felszállunk majd rá, vagy erre, vagy a következőre, ugye ez a vári busz, az sűrűn jár. És itt van a kis sightseeing városnéző cucc is.
Mi egy elektromos modulóval fogunk utazni. Most megcélozzuk a Széll-Kálmán teret. Széll-Kálmán tér, metróállomás. Megérkeztünk a Kalefra a kis elektromos busszal, és megyünk le, oda a villamos megállóba átszállunk, és szerintem kitalálhatjátok, hogy mit célzunk be. Találjátok ki, néhány vágás múlva meglátjátok. Belefutottunk a pótlóbuszozásba, igazából a 61-es villamos pótlóval, vagy bármelyik busszal el tudnánk menni fölfelé, és ebből már tényleg kitalálhatjátok, hogy hova megyünk. Egy kis utcazene közben. Kicsit elnéztük a dolgot, a 61-es az jár, úgyhogy ez most egy 56A, úgyhogy Hűvösvölgy felé lehet villamossal menni. Akkor megy a KAF, érkezik a Tátra. Ha Patrik felveszi a snittet, akkor el is megyünk ezzel a Tátrával. Hogyan készült, ahogyan készült. Patrik forgat. Mi pedig elhagyjuk a Széll-Kálmán teret. És hát azt hiszem kitalálhattátok, hogy mivel közlekedünk tovább. Láthatjátok a fogaskereket, mögötte pedig magát a fogaskerekült. 1870-es években épült, azt hiszem 74-ben indult meg, akkor még gőzössel. Egyébként a napokban lesz a gőzösös mellékkocsival, a 150 éves mellékkocsival menet. Hát így nézett ki a végállomás annó, még a gőzösök idejében. 1874-ben indult, 1920-as évek végén, talán 29-re lett kész a villamosítás, akkor még gancskocsikkal, sárgákkal, és ugye a 70-es évek elejétől, 73-tól járnak ezek a piros osztrák gyártmányi kocsik. Mindjárt bim-bam-mol, és úgy indul.
És szerintem ezt is ki tudtátok találni már az előző snittekből, hogy itt most mire szállunk át. Azt viszont tippeljétek meg, még mielőtt tovább nézitek a videót, hogy mi lesz a következő jármű, amire átszállunk, és milyen irányba. Itt a bejáratnál látszik a gyermekvasút, akkor még úttörő vasút építésének éve, és a törzsnézőim tudhatják, hogy nekem a pályafutásom, tulajdonképpen a közlekedési pályafutásom itt kezdődött, de ezt már ugye több live-ban és videóban elmondtam, 1987-ben lettem akkor még úttörő vasutas, aztán gyerekvasutasként ballagtam el a rendszerváltás évében, 90-ben. Hát most egy ilyen kis nosztalgiázás is lesz ez nekem, hogy itt most utazni fogunk egyet. Hello, az volt 2,1 szépen üdvösölni. Csak oda, csak oda. Köszönjük szépen, hello, akkor megváltottuk a jegyeket. Vedetele. Sì, köszönöm. Ma ei tarkoittaa.
Megjöttünk Hűvösvölgybe, és bepillantunk egy kicsit a Gyermekvasút Múzeumába Patrikkal. Egy kiadógép is van a múzeumban. Ilyen harangjelzős, telefonos történet. Én ilyet használható még nem láttam. És az a régi állító vak, ami itt volt Hűvösvölgyben, ugye mechanikus berendezés volt. Most már Dominó 70-ben. És akkor most bemegyünk gyerekkori táborozásaim helyszínére, akkor még nem így nézett ki a tábor, mint most. Most egy ilyen nagy táborépület van. Régen itt ilyen faházak voltak, erre voltak a fiú faházak, és szigorúan elkülönítve arra a lány faházak. És azért tudunk bemenni, mert Lego kiállítás van, megnézzük, rápillantunk a Lego vonatokra. Itt volt a hinta, nagyon sokat hintáztam itt, tehát a hinta az már nincs meg. Viszont ott bent, ott vannak a Lego vonatok a tornateremben. Meg is nézzük, rápillantunk. Egy kis Lego vonat, gigantos Intercity, Flirt, gyeseves Intercity. Nagyon jó pofa. Ott egy szép nagy fűtőház, szép élmény lehet Legóból ezt megépíteni. És ott jár be a tehervonat a másik állomásra. Az ÖVG CityJet mögött, csak még állítják neki a vágányutat. És a gyerekvasút is meg van csinálva Legóból. El is indul, MK49-es mozdonnyal. Mi nem ilyennel utaztunk. Se a mozdony, se a kocsik nem ilyenek voltak. Ugye a mozdony az a román gyártmányú MK45-ös volt, és nyitott kocsiban utaztunk. Kiáll két kerékre? Igen, azt én csinálni, hogy megkapja a terhelést, pedig így. Ezt képes ilyet csinálni. És annyira kicsi az önsúlya, hogy... Kikorog hamar. Egyébként van akkora vonalja, mint egy MK45-nek az a poén az egészben. Pici van? Csak kispiráltóval szokott járni, mert a gyerekvasúton is csak ezzel megy. Egyre csak ez bírja fölvinni. Hát 50 lóerő és egy kamionváltó. Ezt tényleg úgy kell elképzelni, mint hogy az ember beül egy kamionba, van 6 fokozat, és akkor átépítenek úgy fogják. Én itten. És hát itt mivel éppen, hogy elcsípjük a buszt, ezért nem vettem föl nektek a buszt, de 64A-val megyünk tovább, úgyhogy aki arra gondolt, hogy Solymár felé megyünk tovább, az jól tippelt, de kíváncsi vagyok, hogy hányan tippeltétek meg, mondjátok meg őszintén. Ebből a röpke buszozásból nem sok volt meg, de megérkeztünk Solymárra. Közben most itt Solymáron sétálunk egyet, mert pont úgy jött ki a lépés, hogy ugye óránként van olyan busz 64-es, ami lejön a vasútállomáshoz, ami Hűvösvölgy felől megy, és mi eljöttünk a 64A-val. Elvégre végig csak egy kihívás videóról van szó,
Tehát valamennyire, legalábbis Patriknál időre megy. Én meg ő a főnök, vele tartok. A másik csalásunk egyébként az, hogy tulajdonképpen nem csak Budapestet járjuk körül, most ugye itt Solymár tekintetében ki is jöttünk Budapestről, és hát a gyorsítás kedvéért ugye gyalogolunk is pár megállót, tehát nem szigorúan a járművel jövünk. Ugye most itt 2 megállót lesétálunk. Ezen az állomáson kezdtem vasutas pályafutásomat 2002-ben, mármint a mávosat, mert ugye voltam gyerekvasutas meg héves is. Hát ez ma már inkább forgalmi kitérő és megállóhely jellegű történet. Ugye 2 vágány van, itt most érkezett a Flirt, és most nem tudom, hogy az azt hiszem esztergomi zóna. És mi is egy ilyennel fogunk menni, csak a másik irányba. Leszálltunk a vonatról, hát nem tudom, hogy ki fogja a túra végéig bírni az iPhone, mert megint elkezdett szarakodni, de most várjuk, hogy elinduljon, és Patrik fel fogja venni az elindulást, hát lehet, hogy én is. Én nem tudtam fölvenni a vonatot, mert iPhone agyfasz van, Patrik felvette, úgyhogy nézzétek majd meg nála. És mondtam Patriknak, hogy kell menni lifttel is, mert az is közlekedési eszköz, de azt mondta, hogy nem, úgyhogy lesétálunk itt az Aquincumi megállónál a hévhez. Gyalog ezen a lépcsősoron. Jön a hév. Sejthettétek, hogy ezzel az M10A-val, a hévvel fogunk tovább menni. Követem itt Patrikot, felszállunk és irány a Battyányi tér. Egy kis MDK-s retro feeling. Mindenki egy ajtón akar leszállni, hát mi inkább ezen, ahol kevesebben vannak. Megérkeztünk a Battyányi térre. Tulajdonképpen most már csak annyi a cél, hogy bezárjuk a kört. Azt hiszem, hogy Patrik, nálad egy ilyen körbezárós videó lesz, nem? Igen. Én, mivel elmegyünk, elvisszük Bencével Patrikot mizseizni, ezért én majd a mizseinél fogom lezárni ezt a videót, úgyhogy még nincs vége. Ezen a kis részen tartsatok velünk, lesz csörgős mizsei a végén. Akkor ugye kis metróval már mentünk, most megyünk a nagyjal. Ott jó nagy a tömeg, úgyhogy elindulunk itt lefelé. Patrik jön utánam. Egy kis mozgó lépcsőszpottunk. Közben zajlik a karbantartása itt a mellettünk levő lépcsőnek. Csak egy tériszonyos most csukja be a szemét. Ilyen se volt még a mai út során, Patrik lemaradt, de nem tart sokból, hogy beérjen, hogy akár le is hagyjon. Sajnos ilyen szerencsénk, hogy már itt is van a metró. Tényleg nagyon rohanós ez a nap, de legalább Patriknak a szintideje jó lesz. Van a blogger. A Kossuth Lajos következik. Akkor megyünk a keletihez bezárni a kört. Patrik pedig nagy munkában van.
A keleti pályaudvar következik. Átszállhatnak az M4-esre. Láttuk a szép időt Patriknál, hiszen Patriknál az idő is számított, 5 óra 5 percet utaztunk. Illetve nem zárom le a videót, mi még megyünk a Mizseire, a Patriknál az másik videóban lesz. Közben elmegy a metró, mi pedig egy kicsit megpihenünk és kajálunk. Hát az igazi siklót elcsaltuk, de most itt a 3-as metróhoz, ugye megyünk a Mizseihez Kökire. Itt most ugye a Ferde lift által siklózunk egy kicsit. Illetve nézzünk el erre fölfelé, mert ott már több látszik. Ja, mindjárt leérünk. Mindjárt le is érünk, és akkor most kimetrózunk Kökire. Patrikék Bencével mennek mizseizni, én meg a vonatig elkísérem őket, ott fogunk találkozni. Úgyhogy bepótoltuk a siklózást, hát ilyenkor ez ilyen várakozós, hogy megáll a lift, és akkor vár egy olyan 20-10 másodpercet, és amikor már azt hitted, hogy beragadtál, akkor kinyílik az ajtó. Ja. Nem? Igen. És akkor itt van a nagy csapat, Kőbánya-Kispesten összejöttünk, és várjuk a Mizseit. Most csak Kőbánya-Kispesttől járnak a vonatok, de mivel most áll be forgalomba a csörgő, ezért Fradiból jön szerelvényként, és így az átmenő vágányra fogják behozni állítólag. Úgyhogy itt várjuk, én a srácokat elkísérem egy darabig, de mivel holnap munkanap és korán megyek, ezért csak egy megállót fogok a Mizseivel utazni, de akkor is mizseizünk közösen 3-an. Illetve hivatalosan egy állomás közt fogsz velünk jönni. Hát egy állomás közt, igen. Köszönöm szépen. Csak hogy valamit beleszóljak. Szakszerű, igen, köszönöm a szakszerű korrekcióját a mondandómnak. Megnézzük Bence arcát, mennyire örül a Mizseinek. És akkor felszállunk. Rég utaztam már ilyen hagyományos BHV-s megoldásban. Hova üljünk? Hát bárhova. Menjél meg, mert jönnek mögötted, akkor üljetek oda, ahol akartok, és oda ülök. Hát és akkor itt ülünk 3-an. Teljesen jó fényviszonyok. Teljesen jó fényviszonyok között a Mizsein. Összejött a nagy csapat, összejött a Mizsei túra, én csak egy megállót megyek, úgyhogy én itt zárni is fogom a videót, még ahogy a kispesti állomásról elindul a vonat, azt még fölveszem. És én arra kérlek titeket, hogy így a videó végére nézzétek meg az arcunkat, hogy melyikünk élvezi legjobban a Mizseit, és írjátok meg kommentbe. Én nagyon jó utat kívánok Bencének és Patriknak Ócsáig, azt hiszem addig mennek, aztán Patriknak pedig hazafelé. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, sziasztok! És nekem meg Litvániába. Be is csukjuk magunk után az ajtót, mert itt még kell a BHV-nál, és akkor vesszük az indulást. Szevasztok! Hello. Ez megy Litvániába. Ez megy Litvániába? Mondjuk Jó utat! örülnék neki egyébként. Kockásra ülnéd a fenekedet odáig. Cső!